Ezen a mi kis műsorunkon legelőször Lajta Lászlóról emlékezünk meg, akibe Kodály Zoltán azonnal meglátta a tehetséget, és mondta, né, Lajta László, látod te ezt a párnát? Nem ilyen hímzés van rajta. Ahol így hímeznek, ott biztos, hogy szépen zenélnek. Jól működött az ösztöne. Neki egy darab párna is iránytű volt. És Lajta László elment székre, és egy egész nemzedéknek, sőt, már talán 3-nak hatalmas örömét, a széki gyűjtést elvégezte. Szóval a csönd nagy ajándék, én is a pofámat befogom. A Levitt hangsúlyértéke az aranyéval vetekszik. Pázmány Péter pedig azt mondta, emberek, asszonyok, eljöhet az idő, hogy tőletek elhúzódoznak. Gyakorítóképző. Nem csak elhúzódoznak. A visszautat már nem is találja. De van orvosság! Minden hajnal előtt egy kicsi szentelt vizet a szátokba vegyetek be. És mikor lenyugszik a nap, mikor lenyugszik a nap, nyeljétek le. Figyeljétek meg, hogy újra fölkeresnek titeket. Igen, én is befogom a szám, s kihirdetem, drága Bandi megkért, holnap, vasárnap, este 7-kor, Vizeli Balázs, csodálatos, áldott nagy tehetség, óriás, zenekarának koncertje, Lajta gyűjtések alapján. A ház mindenkit szeretettel vár, érdemes rászokjunk erre a csodálatos épületre. Érdemli, hogy megtöltsük, amennyire tudjuk. Jó éjszakát kívánok mindahányójuknak, viszontlátásra.